A magyar külügy kérte föl Simonen Veronikát egy Bartók Béla kép megfestésére. A festményt New Yorkban, a Magyar Intézetben kellene átadni, és a kép Saranac Lake-ben kerülne, abba a városba, ahol Bartók Béla utolsó éveiben élt. Az utazáshoz repülőjegyet kaptunk, és New Yorkban államtitkári lakosztályban laktunk. A Magyar Intézetben Bartók megemlékezési napot tartottak, ahol részt vettek a New York-i magyar képviseletek és a második magyar református egyház. Az átadási ünnepséget Bartók Béla Vonós négyes műsora tette még emlékezetessé. Nagyon szép hetet töltöttünk el New Yorkban. Még 2 festményt adtunk át New Yorkban, Kodály Zoltán képet a Magyar Intézetnek, és Szent István király festményt a második református egyháznak. Bejártuk egész New Yorkot, és elvittek bennünket a New York-i ENSZ palotába is. Fantasztikus élmény volt. A New York-i Bartók Béla kép hírére 2006-ban Kóka János miniszter államtitkára keresett meg bennünket, és a bázeli világkiállításra kérte Veronikát, hogy fessen meg egy Bartók Béla képet, amelyik Bernbe kerülne. Bár a világkiállításon egy standot kaptunk, de a festményeink nem érkeztek meg, ezért Veronika a kiállítás időtartama alatt ott festette meg a bázeli világkiállítás Simonen Veronika kiállításainak a képeit. Ipolysággal, Sahival már régóta tartós kapcsolatunk volt, hiszen több festményt átadtunk a felvidéki határmenti városba, és a Kishonti Múzeumban a régi mesterség képekkel egy több hónapig tartó kiállításunk volt. 2010-ben az önkormányzat egy Bartók Béla festményt kért, de az volt a kérése, hogy ne olyan legyen, mint a többi Simon M. Veronika által megfestett Bartók kép. Ezért Veronika azt találta ki, hogy egy képre összegyűjtötte az összes felelhető Bartók Béla relikviát. Íróasztal, írógép, gramofon, a falon az érettségizős képe lett a képen megfestve. A Bartók Béla festményt a Krúdy Gyula Irodalmi Társaság vezetőinek részvételével adtuk át és helyezték el az önkormányzat aulájában. Az ipolysági kis katolikus templom Irgalmas Jézus festményt kért Simonen Veronikától. A festőművésznő megfestette a képet, és elvittük Ipolyságra. A kép elhelyezése az oltáron és felszentelése nagyon szép élmény volt. A plébánia még egy Jézus és egy Mária grafikát is kapott Simon M. Veronikától. Utolsó képnek álljon itt a Magyar Nagyok, Magyar Vagyok sorozatunkból a Bartók Béla festmény.